Na jó reggelt, jó napot, jó estét, jó éjszakát, jó hajnalt, üdvözlök mindenkit. Gyönyörű időnk van kint, mit nem mondjak, majd mindjárt megmutatom. De akarom mutatni, vagy akarom mondani, hogy majd kiteszek ide képeket, ide mellém valahova, hogy hogy áll most a szemét helyzet nálunk, mert hogy ha jól számolom, akkor a harmadik hete nem vitték el a szemetet. Pontosabban a negyedik hete lesz. De ugye a harmadik hete van sztrájk, és még minimum egy hétig lesz sztrájk, tehát nem valószínű, hogy ez jobb lesz, csak rosszabb. Viszont most olvastam, hogy a önkormányzat, a Wellingtoni önkormányzat, az közölte, hogy nem térítik vissza az önkormányzati adót, vagy egy részét legalább, csak azért, mert a szemetesek sztrájkolnak, és itt konkrétan ez közegészségügyi vészhelyzetnek számít, hiszen most már eleptek minket is a muslicák, és nem azért, mert mi nem takarítunk, hanem konkrétan azért a szemét hegyért, az már ott van a hegy, ami ott van kint. Úgyhogy kedves Wellingtoni önkormányzat, bár nem nézik ezt a videót, de na, ennyit erről. Tehát azért fizessek én, és azért akarnak engem bíróságra citálni, mert nem fizettem önkormányzati adót, holott nem is kellene elvileg önkormányzati adót fizetnem, hiszen az egyetemi tanulmányaim alatt ez mentesítene elvileg, de nem is tudnám most miből finanszírozni az önkormányzati adót, és most márciusig visszamenőleg, illetve áprilisig, bocsánat, áprilisban van ugye a forduló, áprilisig visszamenőleg akarnák behajtani rajtam, meg előre is, jövő áprilisig az önkormányzati adót, és ehhez bírósági meghallgatás lesz, már ha lesz, majd meglátjuk. Minden esetre ez nekem egy nagyon jó hivatkozási alap lesz, hogy ők nem látják el a feladatokat, akkor én miért lássam el az én feladatomat? Tehát nekem miért kell azért fizetnem, amit nem tesznek meg? Na mindegy. Hagyjuk. Na jó, minden esetre most ez van, tehát most egy héten megszabadult a sztrájk, úgyhogy majd meglátjuk, hogy mi lesz még ebből, meg meddig tart ki a sztrájk. Sőt, nem is egy héttel várjál, mert azt mondja november 4-ig, akkor az két héttel. Na mindegy. Mindenesetre érdekes lesz, nagyon érdekes lesz. Na, jó van, csak én itt akartam. Majd lesz közlekedési tematikai videó is hamarosan. Mármint vlog, mert jobb hiány, most csak vlogot tudok felvenni. De addig is tessék nyugodtan like, komment, feliratkozás, egy kis donation accreditation, ugye, és akkor találkozunk hamarosan. Ja, egyébként YouTube-on állítólag hamarosan bevezeti azt, hogy ha azt mondom, hogy like, feliratkozás, comment, meg donation accreditation, abból valamit kiteszi, de hogy majd fogja mutatni, hogy tessék lájkolni, meg kommentelni, meg feliratkozni. Ja, úgyhogy ennyi. Na, addig is. Bye everybody.